Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálunk. Nagyon régen csináltam, sok minden közbejött, és ezt csak halasztottam, mert ez elég hosszú és eléggé odafigyelős. Úgyhogy most nekilátunk. Az én értelmezésem szerint van egy pár, akik együtt élnek, akik a mindennapjaikat együtt töltik. Van egy másik pár, akik valahogyan energetikailag kapcsolódnak. Lehetséges, hogy egyébként nem nagyon találkoznak, de az energetikai kötelék már ott van közöttük, és ebben a két párban a középső személy az ugyanaz, aki lehet férfi és lehet nő, és ők is lehetnek férfiak és nők. Ez a te döntésed, hogy milyen a te kapcsolódásod, és azt, hogy ki helyére mit helyettesítel. Ha itt vagy, akkor biztosan van benne, vagy lesz benne majd mondani való a számodra, amit érdemes meghallanod, és ami így felkelti a figyelmed, az valószínűleg azért van, hogy az én elmélkedés, kontemplálás javasolt. Úgyhogy bele is kezdünk, és megnézzük, hogy első kérdésként, hogy vannak a kapcsolatok, tehát külön-külön. Először az a kapcsolat, ahol együtt élnek a felek, hogyan működik az a kapcsolat, mit gondol, vagyis pontosabban mi annak a kapcsolatnak a dinamikája, ez a kérdés. Tehát az, ahol együtt élnek a felek, az a kapcsolat, az hogy működik. És most csak 5 lapot kérek, hogy működik az ő kapcsolatuk, akik együtt élnek. Lehetséges, hogy az ő kapcsolatuk az rohamosan romlik. Bár szeretnék, hogyha az érzések, amik valahol ott voltak, vagy esetleg még most is vannak, azok megmaradjanak, de minden esetre valamilyen szempontból a kapcsolat az ilyen, lefelé menő ágban van, azt lehet látni, és sok esetben arról is lehet szó, ahol még nem szentesített kapcsolatról van szó, tehát ahol nem valóban házasságról, hanem csak egy ilyen együttélésről, vagy hosszabb ideje tartó együttélésről van szó. Ott lehet, hogy valamelyik fél szeretné, hogyha ez szorosabbra válna a kettejük köteléke. Nagyon gyakran előfordul az, hogy azt hisszük, hogyha lesz egy esküvő, akkor az megmenti a kapcsolatot. Itt is azt érzékelem, hogy lehet, hogy valamelyik fél részéről ez van a háttérben, de ez még akár a középső személy részéről is lehetséges. Tehát, hogy lehet egy olyan háttéri gondolat, hogyha, itt esküvő történik, akkor én majd kicsit jobban ide figyelek, akkor majd így bennem a kötelességtudat az jobban erre fog irányulni. Nem biztos. Ez csak így előjáróban mondom, hogy egyáltalán nem biztos. Ez csak a mi elménk gondolja, és ahogy látom, ez egyáltalán nem jelent semmire garanciát. Hogyha egyébként már van egy 3-as kapcsolódás, tehát hogyha már van egy 3-as kapcsolódás emellett a meglévő mellett, akkor ott bizony valami súlyosabb problémák vannak, amit egy házasság az nem fog megmenteni. Ott más a feladat. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt az utazás az ő kapcsolódásukban. Bizony itt nagy valószínűséggel vagy kiderült már az, hogy van egy harmadik fél a kettejükön kívül, vagy pedig legalábbis érzi a hatás azt, hogy itt nem csak ketten vannak, és
fél attól, hogy itt az ígéretek, az adott szó, vagy például a meglévő házasságról van szó, hogy az nem fog sokat jelenteni. Na és akkor a betegségre kérnek szépen. Itt amit mondtam, hogy rogyadozik ez a kapcsolat, rogyadozik ez a ház, mert hogy azt hiszem, hogy az alapjai nincsenek rendben, és pontosan ez amit az előbb is mondtam, hogy a házasság nem menti meg. Itt sokkal inkább az alapoknál vannak félreértések, amit érdemes lenne tisztázni. Az, amit mondjuk évekkel, esetleg évtizedekkel korábban nem lett megbeszélve, csak ráhagytuk a másikra, csak a pillanatnyi békesség kedvéért nem foglalkoztunk vele. Itt azt hiszem, annak jött el az ideje, hogy akkor vegyük elő, és beszéljük meg. És nagyon sok esetben azt tapasztalom, hogyha valaki veszi a fáradtságot, veszi a bátorságot, és szóba hozza ezeket a témákat, akkor kiderül, hogy nincs is olyan nagy baj, csak azzal, hogy agyon hallgatjuk, a mi elménk feltételez a másikról valamit, amit ő nem is biztos, hogy úgy gondol. Csak ő is úgy csinál, mint hogy szerinte nekünk mi a jó. És akkor így teljesen más dolgok működnek, mint amilyenek valójában vagyunk, mert ahol például itt szerelmi kapcsolódás volt valaha, ott, és mondjuk nem csak 2-3 hónapig tartott, és utána már kiábrándultak egymásból, hanem ott mélyebb kötelék is volt, ott bizony nem véletlenül alakult ki ez a kapcsolat, sőt, ahol házasság volt, az sem teljesen véletlenül, hanem ott van mibe kapcsolódni, és nagyon sok esetben csak az elménk az, aki félrevisz, és a másiknak olyan tulajdonságokat ad, vagy feltételez róla, amivel ő nem is rendelkezik, vagy hogy azért csinál valamit, hogy engem bosszantson, vagy azért csinálja, mert. És ha elmondjuk neki, és hogy mi mit szeretnénk, és áttérünk például arra a változatra, hogy mindenki elmondja, hogy ő valójában mit szeretne, és ezt meg tudjuk beszélni, akkor segíthet egy kapcsolaton. Én itt határozottan ezt javasolnám, látva azt, hogy itt nem ebbe az irányba mennek a dolgok, pedig a kapcsolat jellegéből úgy tűnik, hogy ez is lehetne egy megoldás, és az abba az irányba menne, amit szeretnének rá, és a reményre kérlek szépen, hogy miben reménykednek. Reménykednek abban, hogy a kommunikációjuk változik, akkor az majd valami jobb lesz. De a kommunikációt az gyökeresen kell megváltoztatni, illetve hogyha nem beszélnek róla, abban is, hogyha nem derül ki, vagy nem kerül szóba, akkor elsúnyoghatjuk, mondjuk így. De nem. Pontosan nem a sunnyogás vezet eredményre, hanem az, hogy kimondom. És ezt nagyon gyakran szoktam mondani, hogy a mai világunk az nem az őszinte nyílt kommunikációnak kedvez, nem ezt díjazza, hanem csak ezt a felszínes, jól vagyok, nem vagyok jól, ezt kell mondani. Ha nem vagyok jól, akkor meg kell mondani, hogy nem vagyok jól, és most ha nekem itt elkezdesz sajnálgatni, akkor még rosszabbul fogom érezni magam. Jó, hogy ez meglepné a másikat, igen. De ha megszoknánk, hogy őszintén beszélünk, és nem ez a felszínes dolgokat mondogatnánk, akkor egy idő után mindenki hozzászokna, hogy hozzá. De ezt tudom, hogy utópia részemről, de én ebben hiszek,
hogy ez lenne az egyetlen kivezető út mindenféle problémából, hogy elkezdjünk őszintén beszélni, és vállaljuk a kockázatot, hogy bizony ő a másiknak nem fog tetszeni, amit mondunk, de ha szeret, akkor elgondolkodik rajta, és ha meg is bántottuk, akkor megérti és megbocsát. Ha meg nem szeret a másik fél, legyen ez párkapcsolat vagy bárki, ha meg nem szeret és egy ilyentől megsértődik, akkor valószínűleg ő neki nincs helye az életünkben. És tulajdonképpen attól félünk, amikor ilyeneket nem teszünk meg, hogy magunkra maradunk. Mert hogy ennek a társadalomnak ez a másik ilyen nagy dumája, hogyha valaki egyedül van, akkor az gáz. De nem. Amikor magunkra maradunk, az azért történik, például az én esetemben, hogy sokkal jobban a saját belsőm felé forduljak. És ezt időnként, amikor például baleset történik, vagy valaki kórházba kerül, azért intézi úgy az élet, mondjuk így, vagy a föntiek, hogy ember, fordulj, nézd már magadba. Tehát, hogy így akkor megteremtik a lehetőséget, hogy befelé forduljunk, és ezt nem muszáj megvárni, amíg ilyen módon avatkoznak közbe az energiák, hanem ezt magunk is megtehetjük, itt például az ő esetükben, úgyhogy én itt azt látom, hogy ezzel a kapcsolattal, ebben a kapcsolatban tulajdonképpen ezek a problémák vannak, és ezt ilyen könnyedén lehetne orvosolni, hogyha ők szembenéznének ezzel, és bátran mernének őszinték lenni. Na és akkor megnézzük azt, hogy a másik kapcsolatban hogyan áll az a kapcsolat, itt a harmadik féllel, a középső személynek a harmadik féllel való kapcsolata, az milyen most. Mit tudhatunk meg róla? Milyen az a kapcsolat? Mintha a sorsra bíznák a döntést, hogy hát legyen úgy, ahogy az élet akarja, mert hogy ők maguk nem tudják eldönteni, hogy most mi legyen ezzel a kapcsolattal. Elképzelhető, hogy itt a női fél az, aki sokkal inkább az égiekre hagyatkozik, de az is látszik, hogy bár ott van a szenvedély közöttük, de mégsem úgy alakulnak a dolgok, hogy ők közelednének egymáshoz, hanem jelenleg úgy látom, hogy itt külön létről van szó, vagy legalábbis nagyon ritkák a találkozások. Na és akkor a bíróra kérnék szépen. Egyes esetekben a harmadik fél mondjuk, vagy lehet, hogy mind a ketten, abban reménykednek, hogy itt a középső személynek a meglévő kapcsolata majd ott problémák lesznek, és akkor majd itt erre fordul ebbe a kapcsolódásba. Mások, ha nincs ilyen gondolat mondjuk, akkor viszont azt érezhetik, hogy a kettejük kapcsolata az nem túl egészséges, az nem túl jó irányba halad, és hogy ez majd javulni fog a kommunikáció által. De akkor az özvegyasszonyra kérnék szépen. A találkozások mondjuk érinthetik úgy a harmadik felet, hogy a találkozások
nem adnak annyi pozitív megélést, mint amit ő várna, és ott lehet benne emiatt az a félelem, hogy lehet, hogy így a kapcsolat már nem is fontos a középső személynek, hogy itt már nem is számít az, hogy ők korábban mit beszéltek meg, miről van szó, de ez csak a harmadik félnek az érzései, vagy az ő irányából jövő energiák. És itt a katonatisztre kérjük szépen még. Láthatóan a múltban azért itt sokkal jobban mentek a dolgok ebben a kapcsolatban, de most úgy tűnik, hogy egy új szakasz indult, mégpedig azt hiszem, hogy azért, mert itt mindkettejüknek önállóan van fejlődni valójuk. Beszédes az, hogy itt is ott van a mindent látó szem, és itt is ott van, tehát ez egy olyan kapcsolódás, illetve a legtöbb harmadik feles kapcsolódás, olyan kapcsolódás, ahol mind a három félnek fontos tanulnivalója van önmagáról elsősorban. Az, hogy mit csinált ő eddig az életében, hogyan viszonyult a másik nemhez, hogyan élte meg a saját életét, milyen terheket cipel például a felmenőitől, hogyan ismétli a szüleinek az életét valaki, hogyan másolja le azokat a problémákat. És akkor ezen elgondolkodni, illetve hát nem csak elgondolkodni, hanem azért érdemes volna feloldani, hogy például miért választottam olyan személyt, aki ezt csinálja velem, miért választottam esetleg függőségi kapcsolódást, miért van az, hogy mindig olyat találok, aki nem jól bánik velem, aki nem értékel engem. Hát ezek azért vannak, hogy egyrészt magadba ezeket a kérdéseket felted, és hogy hogyan nyilvánult ez meg, és te hogyan reagálod, de másrészt pedig amennyiben te magaddal ezt így rendezed és tisztázod, akkor az ilyen típusú személyek a környezetedből hát vagy eltűnnek, vagy megváltozik a hozzád való viszonyuk, mert hogy ahogy a te energiád elkezd emelkedni, változni, szebbé válni, úgy olyan, mintha ilyen parancsoló jelleggel a másik személynek azt mondaná, hogy figyelj, én szép vagyok, tisztelj engem a szépségemért. Nem így működik, de tehát, hogy így tudom érzékeltetni, hogy ilyen hatást vált ki. Így tudom talán leginkább érzékeltetni azt, hogy hogyan éri el, de ettől függetlenül az történik, hogy például az oldásoknál is, akik csináljunk, majdnem mindenkinél van egy ilyen nagyon katartikus, vagy nagyon meglepő pillanat, hogy egy családtag például hogyan változik meg az ő viszonyulása a személyhez. Jó, megnézzük akkor, hogy mit gondolnak egymásról a felek. Most ez következik. Például így a családi karmaoldásoknál ott nagyon lényeges szempont, hogy ki mennyire tudja beleengedni magát ebbe az oldásba, mert hogy aki bezárja magát és nem hagyja, hogy az energiák elkezdjenek nála dolgozni, azzal valójában nem lesz eredmény, de aki tényleg azt mondja, hogy jó, akkor adjunk esélyt neki, ott hatalmas változások vannak mindenhol. Nagyon-nagyon szép. No, megnézzük akkor első kérdésként azt, hogy akik együtt élnek, ők hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérjek szépen,
mindkét fél részéről, tehát először kettőt kérek arra, hogy az együtt élő társ hogyan gondol a középső személyre. És a középső személy hogyan gondol a társára. No, itt láthatóan a társ úgy éli meg ezt az egészet, hogy ő szeretné, hogyha minden szokásuk, minden napi rutinjuk az maradna ugyanolyan, mert hogy azt ő élvezi, hogy a társ az úgy, hát nem biztos, hogy kiszolgálja, de mindenképpen a már megszokott dolgok azok megmaradjanak. Tehát ő erre vágyik. Miközben a középső személy meg azt látom, hogy ő nem így éli meg. Tehát ő nem erre vágyik, ő sokkal inkább úgy gondolja, hogy itt a kettejük a kapcsolata, vagy a másik személy, tehát a társa az meglehetősen üres, mind a szenvedély tekintetében, tehát a testi vonatkozásban, mind általában erre azt tudom analógiaként hozni, hogy amikor mondom, hogy tudatszintileg ők nincsenek egy szinten, tehát a rezgésszintjük más, és beszélnek egymással, nem értik egymást. Hiába ismeri mindenki a szavakat, amit a másik száját elhagyja, de nem tudja, hogy miről akar a másik beszélni. Miért mondja nekem ezt, hogy akármit? Nem érti. Egész egyszerűen így működik a tudatszintbeli különbség, hogy nem tudjuk, hogy mit mond a másik. Nem fogjuk fel. Tehát, és az egyik azt nem tudja, hogy most akkor ez miről dumál, a másik, amelyik meg mondja magáét, az meg, hogy miért nem érti? Hát mondom, de miért nem érti? És amikor ilyen van, ez mindig azt jelenti, hogy két teljesen különböző lelki fejlettségű ember beszélget, és ők sosem fogják megérteni egymást, ameddig nem közeledik a tudatszintjük, a lelki fejlettségük egymáshoz. Na most ez megvalósulhat úgy is, hogy a magasabb tudatszinten lévő elkezdi magát ledegradálni, lecsökkenteni. Ahogy én régen mondtam, teljesen ösztönösen, még akkor egyáltalán nem foglalkoztam ilyennel, hogy én nem tudok arra a szintre lesüllyedni, és nem tudtam, hogy mi ez, ahova süllyedek, hogy én ezen a szinten tudjak mondjuk veszekedni, vagy vitázni, de most már tudom, tehát, hogy ez volt a lényeg, hogy akivel nekem ezt meg kellett volna élni, ő olyan tudatszinten volt, amit én nem vállaltam fel. És itt is erről lehet szó, hogy az egyiknek kielégítő az ahogyan ők megélik a hétköznapjaikat, a másik meg teljesen üresnek, értelmetlennek, és ilyenek éli meg. Na de megnézzük, hogy mit itt a vágy. Mit tudhatunk meg a vágyról. És az örvendezésről is. Hát nagyjából az, amit az előbb elmondtam, tehát, hogy ő nem érti. Nem érti azt, hogy hiába gondolkodik, ő nem érti azt, hogy mi van itt, miért van itt probléma, hiszen oké, hogy egy kicsit eltávolodtunk itt a kapcsolatban, lehetséges, hogy bejött valaki a képbe, de egyébként ez miért probléma, hogy mi éljük tovább szépen az életünket, mert hogy azt hiszi, hogy már az a harmadik személy, vagy ő maga, hogyha nem tud a harmadik személyről, hanem önmagával kapcsolatosan vannak problémák, mármint a középső személynek, hogy akkor így mi a problémája, tehát hogy így megint ez jön, amit az előbb elmondtam, hogy ő nem érti, hogy mi itt a probléma. Nem látja. És akkor a középső személynél a kevés pénzt nézzük meg, hogy az mit jelent.
és a szenvedélyre is kérnék szépen. Hát láthatóan a középső személy, ő nincsen egy hullámhosszon. Megint azt mondom, hogy ők nincsenek egy hullámhosszon, ők nincsenek egy rezgés szinten, egy tudati szinten. A lélek más szinten van. És itt fiatalkorban ez nem annyira számít. Igazából 30 éves kor után, 30-35 éves kor környékén kezd ez nagyon dominánsá válni, hogy például elfejlődtek egymás mellett a személyek, a felek. A 20-as éveikben nem veszik észre, mert akkor még sokkal inkább közös célok vannak, és a mindennapok taposolmát élik meg, és amikor elérik hát mondjuk így a Szaturnusz első visszatérését következően, ez a feladata tulajdonképpen a mindenkinek, kivétel nélkül mindenkinek az, hogy elkezdjen befelé figyelni és fejlődni, és van, aki pedig úgy dönt, hogy hagyjanak engem békén, én nem fejlődök, én nem csinálok semmit, én továbbra is csak a kaját meg a bulit nézem, míg a másik személy elkezd belül átalakulni, mert megengedi a változást, és csak ennyi kell, hogy ő megengedi, és innentől kezdve elkezdenek így másik irányba haladni az utak, és nem egy idő után elérnek oda, hogy nem értik egymás szavát. És ebben semmi nincsen, hogy most rossz vagy jó egyik ember, ők így alakultak, viszont a feladat itt az lenne, hogy akkor megtanuljanak egymással kommunikálni, mert itt is az mutatkozik, hogy lehet, hogy heves szóváltások vannak közöttük, aminek ez az alapja, hogy nem értik egymást, és ezért a középső személyt ez nagyon rosszul érinti. Úgy gondolja, hogy tulajdonképpen mindenki ellene van, itt a család is, és ezért ő egyedül van. Na, ez az, amikor például az egyik személy elkezd szellemi irányba haladni, a család többi tagja meg csak nézi, hogy most akkor mi van ezzel, meghűlt, vagy mi van ezzel. Ez gyakori, és ilyenkor erről van szó, hogy elkezd a lélek fejlődni, és nem értjük azt, hogy mi történik. Jó, megnézzük akkor a másik kapcsolatban, mit gondolnak egymásról a felek. Valamiért most nagyon fontos, hogy ezt a tudatszint változást részletezzem, mert itt lehetséges, hogy olyanok nézik, akik hasonló helyzetben vannak, és nem értik, hogy miért történik mindez. Ez van a háttérben, és tulajdonképpen mondom, csak azt tudjátok csinálni, ha ilyen van a háttérben, hogy megtanultok úgy kommunikálni, és elfogadjátok ennek a létezését. Ha nem fogadjátok el, akkor lehet egész életetekben küzdeni, és nem fog elmúlni sosem, amíg nem változtattok rajta. Tehát csak el lehet tolni. Na, megnézzük, akik nincsenek együtt, ők hogyan gondolnak egymásra. Kettőt kérek itt is, először a középső személy hogyan gondol a harmadik félre, és a harmadik fél láthatóan ennek a folytatása van, amit az előbb mondtam, hogy a középső személy úgy gondolja, hogy ezzel a harmadik személlyel ő lelkileg jól megérti egymást, azért, mert egy tudatszinten vannak, a lelkük egyforma fejlett, és itt nem jó vagy rossz a fejlett szó, tehát, hogy a másik, aki nem ilyen fejlett, az nem rossz értelemben kell értelmezni, csak ő más szinten van, ezt jelenti a fejlettség. Tehát, hogy ő teljesen más szinten van, másképp éli meg a dolgokat, míg így a harmadik félnél, harmadik személynél a lélek fejlődésük
azok azonos szinten van, és ezért könnyebben szót értenek egymással, és ezt nagyon értékeli így a középső személy. A harmadik fél, a harmadik személy pedig nem igazán tudja, hogy mit kezdjen ezzel a titkos kapcsolódással, nem tudja, hogy ez jó-e neki, vagy sem, tehát ott vannak benne a kétségek, a félelmek, illetve, hogy meddig lesz ez még ilyen titkos, nagyon sok esetben. Na most akkor megnézzük, hogy a középső személynél a lelkész az mit mutat. És az üzenetre is kerek. Olyan, mintha ő belsejében azt gondolnád, hogy de jó lenne, hogyha otthon is ilyen szokások lehetnének, hogy tudunk beszélni, meg így ezt az energiát érezni otthon is, mondjuk. Mert láthatóan nem ezt érzékeli, és amit már sokszor elmondtam, tehát, hogy például az alkoholizmus, vagy a drog mögött valójában az a fajta menekülés van, amikor nem tudja az ember, hogy amit az előbb elmondtam, már itt jó ideje mondom, hogy azért nem értik egymást, meg azért vannak ez az elbeszélünk egymás mellett, meg miért nem tudnak engem megérteni, meg elfogadni, mert hogy nincsenek egy tudatszinten, és mivel ez így nem tudják, hogy erről van szó, és elegük van már az örökös veszekedésből, ami itt ki is jött az előbb, szóval, hogy arról van szó, hogy inkább elmenekül így az alkoholba, a drogba, bárhova, munkába, ahogy szokták mondani, hogy munkaalkoholista, tehát az mindegyik az, hogy a valóság elől elmenekül, és nem akar ezzel szembenézni, és itt ez látható, hogy arra vágyna, hogyha otthon ez így, ez az energia lenne, az olyan jó lenne. És ez tulajdonképpen meg is ijeszti őt magát is, ugyanakkor pedig el is bizonytalanítja, hogy tényleg jó lenne. Na, megnézzük itt a félelmeket a harmadik fél részéről. Mitől félő? És a tolvajra is kérek. Úgy gondolom, hogy ő fél attól, hogy ő egyedül marad, fél attól, hogy itt nem lesz ebből folytatás, hogy nem lesz ebből nyilvános felvállalás, ott van benne a félelem, és ez újra és újra lejátsza magában. Most akkor itt arra hívnám fel a figyelmet, hogy ez az önbeteljesítő jóslatnak a tipikus esete, hogy újra és újra lejátszom magamba, hogy én nem vagyok elég jó, és nem engem fog választani, és akkor mi lesz akkor? Itt az önértékelés kell a harmadik félnek, javítani a önértékelését, és az a kérdéseket feltenni, hogy van az, hogy már én megint egy ilyen kapcsolatban vagyok, vagy hogy egy ilyen kapcsolatba kerültem, amikor én soha nem gondoltam volna, hogy én ez lesz. Na, ilyenkor az van, hogy az önértékeléssel probléma van, és akkor azért jön az életünkbe ez a harmadik, tehát hármas kapcsolódás, hogy nézzünk már magunkra, hogy ennyire értékeljük csak magunkat, hogy csak ilyen sokadik szereplőnek. Nem fogja a középső személy, csak úgy nem hagyja ott a családját, vagy a másik kapcsolatát. Nem hagyja ott. Nincs neki rá oka. Az, hogy mondja, hogy nem érzi jól magát, ez évtizedekig ezzel el tudnak lenni emberek, és nem fog kilépni belőle, tehát, hogy így meg az is, amikor udvarol, az sem arról szól, hogy ő ezt így olyan szándékkal mondaná, hogy ebből hosszú távú következtetést kell levonni. Nem erről szól a harmadik féllel való kapcsolódás.
erről szól, amit elmondtam. Tehát, hogy otthon nincs meg a tudatszint, a harmadik fél, aki bejön az életébe, azzal megvan, és ő azzal jól van, és úgymond így energia hiánya az ott pótlásra kerül, és onnantól kezdve valahogy el tudja viselni az otthon létet is. Na most itt ez látszik itt is, hogy erről van itt szó. De megnézzük, hogy vannak-e érzelmek, hol, milyen érzelmek vannak, melyik kapcsolatban, ki hogyan érez a másik iránt. Az együtt élő felek hogyan éreznek egymás iránt. Most ez a kérdés, kettőt kérek. Hogyan érez a társ, az együtt élő társ a középső személy iránt. Hogyan érez, és a középső személy hogyan a társa iránt. Láthatóan a társ vágyik arra, hogy többet beszélgessünk, hogy jobban legyünk egymással, és akkor itt a kommunikációra, az üzenetre kérek. És a vágyra is kérek. Hát azt szeretné, alapvetően arra vágyna, hogy ezek a veszekedések azok ne legyenek, se a pénz miatt, se egyéb miatt, mert úgy látom, hogy azért nagyon jelentős veszekedések lehetnek itt. Elképzelhető, hogy aki ilyen állapotban vagy helyzetben van, ők náluk már nagyon nagy a különbség, a tudatszint különbség, és az látszik, hogy itt a társ, ő azt szeretné, hogyha az elköteleződésük az zökkenőmentes lenne, és ne lenne olyan nagy jelentősége például a testi kapcsolódásnak. Miért csinál ebből ekkora faxnit ez a középső személy? Miért kell ez neki még? Hát annyi idősek vagyunk, mert mit akar ő még mindig? És akkor szerintem emiatt is vannak nagyon gyakran, nagyon heves vitáik, mert ez is egyfajta megnyilvánulása a tudatszint különbségnek, hogy ilyen szempontból nem egy hullámhosszon vannak, és a középső személynél pedig azt látjuk, hogy megpróbál itt a együttélő társ felé fordulni azáltal is, hogy a harmadik féllel a kapcsolatát megszüntette, vagy úgy gondolja, hogy lezárja. De még nézzük a halálra, mit jelent itt ez. És a találkozásra és látogatásra. Úgy látom, hogy ő a középső személy, mint ahogy mondtam, hogy a múltban úgy dönthetett, vagy úgy döntött, hogy azt a harmadik veles kapcsolódást szünetelteti, megszünteti, befejezi, és erre a kapcsolatra fókuszál, és ide próbálja az összes energiáját átcsoportosítani, és olyan, mintha valóban ez lenne a feladata is, de nem biztos, hogy így, ahogy csinálja. Tehát amit mondtam, hogy ott kellene beszélni, és ő neki ezt a szintkülönbséget kellene felismernie, hogy ő hogyan tud abba beilleszkedni, és nem úgy, hogy mástól elvesszük az energiát, hanem én hogyan tudom az én kívánságaimat érvényre juttatni, illetve hogyan tudok én alkalmazkodni ehhez a családhoz, vagy ehhez a párkapcsolathoz. Hát nem egy egyszerű helyzet, hogyha mondjuk így meg akarja tartani, és itt az előbb, amit mondtam, hogy
nem nagyon lehet arra számítani, hogy hamar felbontják így a párkapcsolatukat. Itt ezt mutatták a lapok, hogy nem ebben gondolkodik, hogy az ő meglévő kapcsolatát akarja felbontani, mint a középső személy. Hát egyáltalán nem erről van szó. Na és akkor a másik kapcsolatban hogyan éreznek egymás iránt? Kettőt kérnék szépen, a középső személy mit érez a harmadik fél iránt? És a harmadik fél a középső személy iránt. Itt láthatóan olyan, mintha ő már nem tartaná fontosnak azokat, amit itt megbeszéltek, de akkor a levélre kérnék. És a veszteségre is. Mert, vagyis nem tartja fontosnak, amit megbeszéltek korábban, bár nagyon vágyik erre az egészre, az a lelki kapcsolódásra, ami itt ebben megvolt, és hogy az megújul, és az megváltozik, viszont fél is attól, hogy ez hogyan következhet be. Tehát, hogy itt azt hiszem, hogy attól fél, hogy mit kell neki, milyen áldozatot kell neki hozni. Lehetséges, hogy ő ráébredt arra, hogy nem kaphat meg mindent, és döntenie kell. Na most az emberek többségének ez a döntés, ez borzasztó nehéz. Tehát, hogy így azt hisszük ebben a mai világban, hogy nekünk járnak dolgok, és itt ezt így mindenhonnan ezt sugallják, hogy jár, hogy boldogok legyünk, meg jár, hogy meglegyen eszünk, meg azunk, a reklámok is erről szólnak, hogy jár, hogy mehessünk nyaralni, meg minden. Nem. Senki, nem ezért születünk. Egész egyszerűen azért születünk, hogy a lélek fejlődjön, és ez az ellentmondás, ez mindenkiben ott van egy idő után, és ettől vagyunk idegesek, ettől vagyunk frusztráltak, és ő is nyilvánvalóan ezt éli meg, hogy neki ez a lelki kapcsolódás, ez nagyon jó, viszont az ő nézőpontja szerint neki itt nincsen semmi keresni valója. A másik személynél, tehát a harmadik személynél pedig látjuk azt a bizonytalanságot, hogy most ő nem tudja, hogy kitartson itt a középső személy mellett, vagy inkább fordítson hátat, merre menjen, hova induljon, és a bíróra kérnék szépen. És a hőségre. Mi az, ami amellett szól, hogy kitartson és hűséges legyen? Hát az a megszokás, vagy az a hozzáállás, hogy ő alapvetően nem egy ilyen csircsap típusú, ez a harmadik fél, viszont rengeteg minden van, ami ellene szól, rengeteg minden van, ami azt szeretné, hogy döntsön már végre, és a saját javára, a saját magába nézzen bele, és lássa, hogy mennyi minden kárt is okoz ezzel magának, ezzel a meglévő érzéseivel, ragaszkodásával ehhez a kapcsolathoz, de itt mondom, tehát ő a harmadik fél még itt ezen bizonytalankodik, hogy most akkor mi van, hogyha mégis meggondolja magát a középső személy. Erre azt tudom mondani, hogyha nektek együtt van dolgotok, akkor ha te hátat fordítasz, akkor is jönni fog utánad. Ha nincs együtt dolgotok, akkor ha 20 évig vársz rá, akkor sem fog jönni. És ha ilyen kirakásokat nézel, akkor valamilyen szinten ott van benned az, hogy van egy magasabb erő, ami mindent is irányít,
és ez csak és kizárólag tőle függ. Se tőled, se tőlem, se a harmadik féltől nem függ az, hogy most nektek együtt van-e dolgotok vagy sem, az már előre el van döntve. Az, hogy jönni fog-e vagy sem, részben van neki lehetősége másképp dönteni, de a lényeg az, hogy nektek mit kell egymástól megtanulni. Ha az kell, hogy te neked még a harmadik félként pofonokat kell begyűjtened, akkor még itt maradsz és pofonokat gyűjtesz be. Ha pedig megvan már benned az az erő, amire szükséged van, amit ebből a kapcsolatból meg kellett tanulnod, akkor pedig tovább lépsz. És az előbb említettem a Szaturnusz visszatérést, nem véletlenül mondhattam valószínűleg, mert nagyon sok mindenki például találkozik egy ilyen harmadik feles kapcsolódásban, azért, mert az előző inkarnációk valamelyikében ők tartozás halmoztak fel egymással szemben, és most azt kell visszakapniuk, és ezért ilyen nagyon heves érzések vannak egymás iránt, de leginkább csak annak a félnek, akinek tartozása van, úgymond. Ez a tartozás, ez belülről jön, és azt érezzük, hogy még nem mehetem, és nekem ki kell tartanom. És ha pénzt kér, akkor én pénzt adok neki. De valójában ez a lényege lenne, hogy ennek az ilyenfajta kapcsolódásnak, hogy felismerjem, hogy nekem tartozásom van, és vagy hát amiatt találkoztunk, és ne várjak többet ettől a kapcsolattól, csak ennyit. Tehát, hogy ő azért jött, hogy én felismerjem magamban, és meggyógyítsam magamban, és ezen dolgozzak, és tovább lépjek. Akármennyire nehéz, akármennyire fáj, tovább lépjek. És ha ő mégis őszintén és tisztán szeret, akkor jönni fog utánam. Ha nem, akkor meg én nyertem. Minden szempontból. Tehát, hogy itt ez jött még most, hogy ezt mindenképpen beszéljek arról, hogy amik vannak ilyen tartozós kapcsolatok, és egyébként azoknak is eljön az ideje, amikor azoktól meg lehet szabadulni, de addig van, akinek még 10-20 év eltelik, van, akinek csak néhány év, és az annyi szenvedés. Tehát ki lehet tartani egy kapcsolat mellett, és így végig szenvedni, vagy mindenki maga döntheti el, hogy neki áll és magával dolgozik, és akkor hamarabb meg tud szabadulni. Na, megnézzük, hogy hogyan alakulnak a kapcsolatok következő 1-2 hétben. Először, akik együtt vannak, az ő kapcsolatuk hogyan alakul, és itt megint csak azt egy összességében kérem. A középső személy nagyon sokat gondolkodhat azon, hogy mennyire üres ez a meglévő kapcsolatuk, illetve az is lehet, hogy az, ami alapján ő ezt nagyra értékelte, nagyra értékeli ezt a meglévő kapcsolatát, hogy azok a dolgok valójában tartalmukat vesztik, és már ahogy változik a világunk, ahogy változik a nézőpontunk, ahogy esetleg neki a tudatszintje emelkedik továbbra is, tehát ő egy ilyen emelkedő pályán lehet, azt érzékelem, akkor ő még inkább azt látja, hogy ez egy üres, semmi kapcsolat. De miért vagyok itt? Hát akkor őre ugyanez érvényes, amit az előbb elmondtam, tehát van valamiféle tartozás, amit neki le kell róni, és ezt úgy lehet leróni, hogyha elfogadom a helyzetemet, és azt mondom, hogy akkor hát lássuk, hogy mit kell csinálni, és akkor így ide fordulok teljes valómmal, és közben pedig én fölfelé emelkedem, és elkezdek mondjuk ezután olvasni, hogy mivel jár ez az emelkedés, hogyan tudom segíteni, hogyan tudom megdolgozni. Na és akkor itt a gondolatra kérnék szépen még.
bizony ráébredhet arra, hogy a múltban érzett érzései azok nem voltak teljesen tiszták, vagy az is lehetséges, hogy arra ébred rá, hogy elképesztő módon ragaszkodik egy érzéshez, ami nem biztos, hogy valós. Lehetséges, hogy egy ilyen illuzórikus érzéshez ragaszkodik, és arra vágyik, hogy akkor az úgy megvalósuljon, és vagy vágyott, inkább úgy gondolom a múltban, és minthogyha az üresedett volna ki, tehát hogy arra ébredne rá, hogy az csak egy illúzió volt, azt ő maga találta ki, és nincsen mögötte semmi. És a kevés pénzre kérnék szépen. Bizony a társával kapcsolatosan látom ezt, hogy ő vele kapcsolatban ismerte fel hirtelen, bevillanásszerűen, hogy ott hát nem az van, amit ő korábban feltételezett. És az ikerlángokkal kapcsolatosan van ez, amikor ők már találkoztak egy korábbi inkarnációban, és mind a két fél tudja, hogy van egy társa, és keresi. Az egyik elég tudatosan, a fejlettebb, az elég tudatosan, a másik személy még nem annyira. Jelen esetben úgy látom, hogy a férfi lehet ez például, és ő valakire ráprojektálta azt az emlékét, a lélek emléket, amikor ő találkozott az ikerlángjával, és egy mozdulatából, egy hangsúlyából, egy viselkedéséből, egy mondatából emlékeztette egy múltbeli találkozásra, ami nem tudatos, nem tudjuk, és akkor azért ezt a fajta képzeletét projektálja rá valakire, és leél vele hosszú-hosszú időket akár, mire ez tudatosodik, hogy de hát ő nem az. Nem az, akinek én gondoltam. És egészen ilyen ehhez hasonló megélés vagy felismerés lehetséges itt, és nem biztos, hogy itt csak a középső személynél, hanem itt lehet a társánál is, aki ugyanezt a felismerést megtapasztalhatja, hogy akire aki a középső szemét, akinek ő gondolta korábban, ő nem is az. Tehát, és akkor ez a tudatszint különbségből adódik, hogy ráébrednek, hogy itt egészen másról van szó, mint amit ők eddig korábban gondoltak. Tehát lehet, és most a mostani energiák, amikor ez a videó készül, ez pontosan ezt támogatják, hogy kezdjünk már tisztán látni, főleg, hogy így most majd szeptember elején az Uránusz is hátrafordul, és az összes, hát még a Jupiter nem, de a többi az már mind, az is hamarosan utána, tehát, hogy így mindegyik bolygó arra akar bennünket ösztökélni, hogy nézzünk már vissza, és elemezzük ki a meglévő dolgainkat, és olyan, mintha ennek a lenyomatát láttuk volna most itt a lapokban. Na és akkor megnézzük a másik kapcsolódást, hogy az hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Úgy látom, hogy itt azért a vágyak megélésének lesznek akadályai, leginkább egy döntés hiánya, illetve azok is, hát itt a középső személynek ugye az a bizonytalankodása, amit ott a másiknál láttuk, tehát hogy ő nem ezzel foglalkozik, hanem az abban van belesüppedve, hogy nem érti, hogy mit nem értenek az ő viselkedésén, és ez a kapcsolódásban pedig ennek a lenyomata van, hogy ő itt nincsen benne, csak fél lábbal. A harmadik személy viszont, hát úgy látom, hogy ő meg fél ettől, hogy fél szembenézni magával, és fél szembenézni a tényekkel,
És ez továbbra sem nagyon fog változni, függetlenül attól, hogy itt van köztük a vágy, de az ellenséget kérünk szépen. Igen, és beáldozzák az érzéseiket, beáldozzák azt, ami egymás felé hajtaná őket, beáldozzák ennek az egésznek, de a harmadik fél részéről azt hiszem, hogy ő csak így elszenvedi, nem ő lesz az aktív cselekvő ebben, azt érzem. Na és a bíróra kérnék szépen. Mert kellene itt egy új utat nyitni, egy új kapcsolódási módot nyitni, ami nem, aminek nincsen pillanatnyilag sok esélye, félelmekre is kérek. Mert ez a biztos rossz, az jobb, mint a semmi. Most nekem ez jött ezekből a lapokból, tehát, hogy itt nem nagyon lesz változtatás, nem azt érzékelem, hogy itt akkor borít valaki, és hogy akkor kezdjünk egy újat, hanem a biztos rossz is jobb, mint a semmi elv alapján. Megy tovább minden, ahogy eddig volt, nem nagyon akarnak itt változtatni, a középső személy nem tesz ide energiát, a harmadik fél esetleg szenved, és csak szenved, és nem találja meg az örömöket a saját életében, és vár hát ez a reménytelenül, mert hogy minden egyes szóba, vagy minden egyes olyan mondatba, amiben bele tudja képzelni, hogy hát az a másik személy az így szeret engem, akkor az ő neki plusz energiát ad, hogy akkor kitartson is. Egy tévedés van, hogy attól, hogy a másik fél szeret engem, az nem jelenti azt, hogy velem fog élni, vagy velem akar élni, vagy velem kell élnie. Tehát, hogy ezt így jó, hogyha ezen is elgondolkodunk ilyen szituációkban, hogy attól, hogy most ő hogyan érez, az semmit nem jelent, hanem csak azt jelenti, hogy ő úgy érez, pont, és hogy milyen cselekvései lesznek, az meg egy másik út és másik döntés, ami pillanatnyilag nem születik meg benne. Úgyhogy ez látszik ebben a kapcsolatban, a következő 1-2 hetes időszakban. Köszönöm, hogyha itt voltatok, és köszönöm, hogyha megírjátok ezt, hogy tapasztaltok-e ti például ilyen tudatszínkülönbségeket az életetekben, vagy hogyan oldjátok meg tudjátok-e oldani egyáltalán, vagy feltűnt-e már az, hogy valaki van, aki nem is érti, hogy ti miről beszéltek. Ez érdekes lehet, és köszönöm, ha megírjátok. Köszönöm, hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek erről pontosabban beszélni, vagy egy ilyen 3-as kapcsolatról, vagy arról, amit egyébként mondtam, és megkerestek személyesen a leírásban, megtaláljátok az elérhetőséget, meg tudjuk nézni nektek azt, hogy most nálatok is ez a pontos helyzet, vagy valójában mi az, amit érdemes tudni. Ha oldásra gondoltok, hogy jó lenne, hogyha változnának a dolgok, akkor oldás ügyében is meg tudtok keresni, arról is küldök bővebb információkat még, de mondom, hogy az nagyon hatékony, úgy látszik, akikkel együtt dolgoztunk eddig, nagyon sokan, nagyon sok életterületre jöttünk rá, hogy ott mind hatással van, és az ügyben is tudtok keresni. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, ezzel tudjátok a csatornát támogatni, hogy sok ilyen videót tudjak még csinálni, és talán ezzel tudok nektek segíteni.
Amíg viszont nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!